Arany János balladája tétel. Arany János 1817-ben született Nagyszalontán, idős szülők egyetlen életben maradt fiúgyermekeként élte életét, ezért végigkísérte azt az elkésettség érzete, mint ahogy a Visszatekintés című versében írja: sohasem bírám teljében örömeim poharát, az ifjúság szép kertébe vaskorláton néztem át. Vagy ugyanebben a versben: félve nyúltam egyszer máskor egy rózsát szakasztani, késő volt, a rázkodástól mind lehultak szírmai. Vágytam a függetlenségre, mégis hordám láncomat, nehogy a küzdés elvégre súlyosbítsa sorsomat. Arany János a Toldi megírásával vált híressé, és maga is, mint epikus költőt tartotta magát számon. Gyulai Páltól azt kérte, hogy verseit égessék el, szerencsére Gyulai Pál ezt nem tette meg. Térünk a balladák, Arany balladáinak részletes értelmezésére. Tisztáznunk kell, hogy mit is jelent a ballada, mint műfaj. A műballada, amelyeket Arany János írt, a népballadák formájára, mintájára születtek. A ballada az epika műnemébe tartozik, de keverednek benne a lírai és a drámai elemek is. Fontos epikai jellemző, hogy egy történetet mond el, ez általában tragikus. Lírai jellemzői a versszakokra tagoltság, a rímek és a csodálatos költői képek. Arany Jánosnál különösen csodálatos, mint az Ágnes asszonyban: sűrű záporkönnye folyván, liliomról pergő harmat, hulló vízgyöngy hattyú tollán. A drámai elemek sokasága is megfigyelhető a ballada műfajában, a párbeszédesség, az, hogy általában tragikus. Eredetileg egyébként a balladát pantomimszerű mozdulatokkal kísérték és adták elő, ezért jellemző rá a balladai homály, a töredékesség, az elhallgatás stílus eszköze, amelyet Arany János stílus irányzata, a romantika nagyon kedvelt. Arany balladáit többféleképpen is csoportosíthatjuk időben. Ezek közül kettőt kell kiemelnünk: a nagykőrösi balladák, amelyek az 1848-49-es szabadságharc bukása után születtek, és bőségesen tartalmaznak társadalomkritikát, és Arany János élete végén pedig az Őszikék című balladás, illetve vegyes kötetet, balladákat és verseket is tartalmaz, az a kapcsos könyv, amelyet Arany János a Margit-szigeten írt. Szerkezetileg megkülönböztetünk egy szólamú balladát, mint a Walesi bárdok, amelyben az események egymást követően egy szólamban adódnak elő, több szólamú balladát, mint a Szondi két apródja, ahol a cselekmény időben elkezdődik valahol, és Ali szolgájának a közbeszólásaira tudjuk meg tulajdonképpen Drégelyvár ostromának történetét, illetve Körkörös, amikor a történet önmagába állandóan visszatér, mint például az Ágnes asszony. Témái szerint megkülönböztetjük a városi balladákat, a hídavatást például, népies lélektani balladákat, ilyen az Ágnes asszony és a Vörös rébék, illetve történelmi balladákat, ezek az én kedvenceim, mint az Ötödik László, a Szondi két apródja és a Walesi bárdok. Témái közül a történelmi balladákat szeretném először kiemelni. A történelmi balladáknak mindig kettős olvasata van. Ez azt jelenti, hogy első szinten magát a történetet, néha azt is elég nehéz megérteni, mint a Szondi két apródjából Drégelyvár ostromának történetét, vagy például Wales leigazása a Walesi bárdokban. A második szint, amit még nehezebb fölfedni, de majd én megpróbálkozom a Walesi bárdoknál, az Arany János jelene
a 48-49-es forradalom és szabadságharc bukásának következményei tulajdonképpen az írók, tehát a korabeli írók számára egyfajta emberi magatartást is mutat Arany János ezekben a balladákban. A harmadik szint pedig lehet az, hogy van-e a mi korunk számára releváns mondani valója ennek az aranyballadának, vagy bármelyik aranyballadának. A walesi bárdokat szeretném kiemelni. A walesi bárdok története arról szól, hogy Edward angol király meglátogatja az általa leigázott walesi tartományt, és ahogyan halad Walesbe, Montgomery vára felé, arról érdeklődik, hogy mit is sikerült vérrel, karddal és vérrel megszereznie. Kísérői megnyugtatják őt abban, hogy koronád legszebb gyémántja Wales, termőföldet és földet folyót legelni jót, s hegyvölgyet benne lesz. A nép viselkedéséről is érdeklődik Edward király. Kísérője biztosítja arról, hogy hallgatnak, azaz nem lázadnak az idegen hatalom ellen. Montgomerybe érkezik Edward király a második szerkezeti egységben, ahol Montgomery a várura vendégül látja. De nem elégszik meg Edward a nagyszerű lakomával, azt kívánja, hogy pohárköszöntőt mondjanak a nevére, azaz őt, a leigázót, az agresszort éltessék. Ezért követeli a költőket, hogy dicsőítsék őt. Innen a cím, a bárd, az énekmondót jelent. 3 énekmondót ismerünk meg a költeményben, amelyek közül egyik sem hajlandó Edwardot dicsőíteni, ezért a király mágia halálra ítéli őket, és kiadja a parancsot, hogy minden walesi énekest, aki ellenszegül, mágiára kell küldeni. Edward sértetten Londonba érkezik, ez a harmadik szerkezeti egység, ahol egyfolytában kísérti őt az 500 walesi énekesnek a kivégzése, mert egy se bírta mondani, hogy éljen Eduárd. Már maga ez a történet is megrázó, sokkoló, nyilvánvalóan csodálatos költői képekkel Arany Jánoshoz méltó megfogalmazásban jeleníti meg magát a történetet. A második szintet a walesi bárdok énekmondásaiból tudhatjuk meg. Kerettörténete az, hogy Aranyt a Magyarországra látogató Ferenc József köszöntésére kérték fel. Arany János ezt a felkérést egészségügyi állapotára hivatkozva visszautasította, majd megírta a walesi bárdokat, ahol a harmadik énekmondó a következőt mondja. Elhult csatában a derék, no halld meg Eduárd, neved, ki dicselejtené, nem él oly walesi bárd. Emléke sír a lantom még, no halld meg Eduárd, átok fejedre minden dal, melyet zeng walesi bárd. Az ügyes olvasó, és aki egy kicsit is ismeri a történelmet, illetve Arany János és Petőfi barátságát, itt ezekben a verszakokban ráismerhet a szabadságharcban elhunyt Petőfi Sándorra, aki elhult csatában a derék, és akinek az emléke sír a lantom még. Ez az átok, amelyet itt a harmadik walesi bárd mond Edward fejére, megjelenik a Szondikét apródjában is. A harmadik szintet, hogy mond-e nekünk valamit ez a történelmi ballada, ezt mindenkinek, minden felelőnek a saját belátására bízom. Érzésül szeretnék szót ejteni egy népies lélektani balladáról, az Ágnes asszonyról. Ezekben a balladákban általában Arany János a bűn és bűnhődés viszonyát boncolgatja.
Az Ágnes asszony története egyszerű. Ágnes asszony a szeretőjével együtt, illetve maga a szeretője megölik a férjét abban a reményben, hogy majd boldogok lehetnek. De Ágnes asszony lélekben tetteinek következményét nem tudja elviselni, mocsok esett lepedőmön, ki kell a vérfoltot vennem, mondja, s lelkiismerete őrületet okoz számára. Szerkezetét a helyszínek alapján tudjuk megállapítani. Az első 4 versszak, az előkészítő rész a patak partján történik, a második rész az 5-től a 8. versszakig a Tömlöcben, ahol már Ágnes asszonyon látszanak az őrület jelei, a harmadik rész a 9-19. verszak a bírák előtt, ahol megszületik az ítélet. Fiam Ágnes, mit műveltél? Szörnyű a bűn, terhes a vád, ki a tettet végrehajtá, szeretőd im maga val rád, ó irgalom atya, ne hagyj el. Ő biton fog veszni holnap, ő ki férjedet megölte, holtig vizen és kenyéren raboskodva bűnhödölte, ó irgalom atya, ne hagyj el. Mivel a bírák látják azt, hogy Ágnes asszonyon már nem a világi ítélkezés nem a világi ítélkezést kell végrehajtani, ezért hazaengedik, és a 20-tól a 26. verszakig, mint egy keretbe foglalva a történetet, Ágnes asszonyt újra a pataknál látjuk, ahol a lepedője foszlányait még mindig mossa, mert ő látja a foltot éppen úgy, mint akkor éjjel.